A szüreti ünnepkör keretében szeptember 24-én egy érdekes program várta a Cseperedő óvoda kisgyermekeit. Ficere Béla bácsi kertjébe indultak el szüretelni. Az eseményről készült összefoglalót a Cseperedő óvodából kaptuk. Ficere Béla bácsi szülőjében folytatódott a szüreti ünnepkör a cseperedő óvisok számára. Kalapban, szoknyában, kendőbe beöltözve, üres kiskosárkákkal, de nagy lelkesedéssel indultak el a gyerekek a közeli gyümölcsös kertbe. Megcsodálták a roskadozó almafákat, az óriási fürtöket termő szőlőtőkéket, s a figyelmeztetés ellenére is rengeteget ettek a mézédes szőlőből. A kosarakba almát is szedhettek, a fáról és a fa alól is. Béla bácsi a traktort is beindította a vendégek kedvére, és persze óriási élmény volt a platón ugrálni. A szőlőprés körül zümmögő darazsak sem riasztották el a gyerekeket attól, hogy álmélkodva nézzék a csordogáló mustot, hiszen a legtöbben még sohasem látták ezt a munkafolyamatot. Aki akart, még kocinthatott is a musttal teli pohárral. Almával, szőlővel roskadásig megrakott kosarakkal térhettek vissza az óvodába, ahol szőlőlopójátékkal folytatódott a mulatság. A koszorúra aznap reggel a gyerekek az óvónénikkel közösen kötözték fel a sokféle gyümölcsöt. Önfeledten vidám kuncogással játszották az óvodások a dalos játékot, egészen addig, míg az utolsó szőlőszem is el nem fogyott a koszorúról. Természetesen nem csak a fiúk, a lányok is kergethették csőszként a tolvajokat. A dalos játéktól elfáradva, s nagyon megéhezve, jól esett a sokféle gyümölcs. A dió bontogatása ebben az évben is óriási sikert aratott. Az óvónénik és a gyerekek verssel, mondókával, tánccal színesítették az amúgy is mozgalmas napot. Az óvodások ezúton is köszönetet mondanak a vendéglátóknak, Ficere Béla bácsinak és feleségének. Szép és jó lenne, ha megrengondolt, én megújtad gondolva.